hangos a hangom, ezt mindig mondom, hátul tessenek integetni. Yeah. És akkor hangosabban beszélek, nincs hangosítás, és sokan vagy. Ha Jézus tanítását nézzük, akkor két csomópontja van Jézus tanítása. Az egyik csomópont az a törvény körüli vita, amit Jézus farizeusokkal és írástudókkal folytat. A másik ilyen csomópont pedig Isten uralmi rendjével, vagy bibliai szóval Isten országával, tehát egy ország szót majd meg kell magyarázni, foglalkozik. Máté nagyon különösen építi fel az evangéliumot. Ugye először egy történeti blokkot találunk, utána jön egy beszédblokk, megint egy történelmi blokk, aztán megint egy beszédblokk, egy történeti blokk, beszédblokk, és így végig. Tehát Máté úgy rendezi el az anyagát, nem időrendi sorrendben, az evangéliumok nem Jézus életrajzok, az evangélium úgy rendezi el az anyagát, hogy beszédeket összecsoportosítja, és a történéseket összecsoportosítja. Majd a történéseknél látni fogjuk, hogy ez nem úgy történik, hogy mindent, ami Jézussal kapcsolatos, kronológikus sorrendben leír. Csak egy példát mondjak, János evangélium a kronológikus sorrendben leírja, hogy Jézus négyszer jár Jeruzsálembe. Az evangéliumok, az első három evangélium nem ezt a szabályt követi, hanem bizonyos tematikus rendet tart. És ez az evangélium használhatóságát nagyban elősegít. Aki ezt nem tudja, hanem Jézus életrajznak nézi az evangéliumot, az tévedni fog, és akkor azt mondja, hogy hát ez nem is olyan, mint egy életrajznak rendi kellene, tényleg nem olyan, mert más az író szándéka. Egy irodalmi művet meg akarok ismerni, akkor az első feladatom az, hogy az író szándékát kell megismerni, hogy miért így, miért ezt, miért ilyen formában írta le az író. Ha most megnézzük az evangéliumokban a beszédeknek a rendjét, akkor azt látjuk, hogy az első nagy beszéd, a hegyi beszéd, aminek ugye, ha a kiasztikus szerkezetet nézzük, amit szétosztottam a múlt alkalommal, van egy tárja, és ez pedig Jézus Krisztusnak a nagy eszkatológiai beszéde, ami a 23., 24. és 25. fejezetben található, és ez a nagy eszkatológiai beszéd nagyon párhuzamos Jézus hegyi beszédével. A hegyi beszéd úgy kezdődik a hegyi beszéd, hogy van 8 boldog mondás, az eszkatológiai beszéd elején pedig van 8 jajszó. A hegyi beszéd azzal foglalkozik, hogy Isten országa elközelített, a nagy eszkatológiai beszéd pedig avval foglalkozik, hogy hogyan fog megvalósulni az Isten országának a rendje ezen a világon. Ezért ez a két beszéd összefügg egymással. Utána majd következik egy történelmi rész, hogyha nézik a múltkori vázlatok, de a következő beszédblokk az arról szól, hogy Jézusnak van egy nagy kiküldő beszéde, amivel a tanítványokat szétküldi Izraelbe. Úgy szokták ezt mondani, Jézusnak egy nagy missziói beszéde, és ennek is van egy párhuzamosa, méghozzá, ha megnézik a párhuzamost, ugye a megint a kiosztott táblában, ez Jézusnak a gyülekezet együttlétéről, a gyülekezet egységéről szóló beszéde lesz, ami ezzel párhuzamos, és így lehet ezt megérteni. És a tetején is ennek a könyvnek, tehát ennek a nagy-nagy piramisnak a tetején is egy beszédblokk van, ahol Isten országának a szabályairval foglalkozik, Isten országának a rendjével foglalkozik, és Isten országának ez a rendje, ez úgy fog megvalósulni, hogy 7 példázatnak a tanulsága lesz az, ami az Isten országának a rendje, de ebben még külön fogunk foglalkozni a következő órán, ezt most nem árulom el, hogy mi ez a rend. Térjünk csak a hegyi beszédhez. Mi is tulajdonképpen a probléma? Jézus beteljesíti az Ószövetség minden profétai ígéret. Akkor mi a baj a kortársaknak Jézussal? Jézus egyetlen egy társadalmi osztállyal kapcsolatban, vagy papsággal kapcsolatban nem tesz ellenséges lépéseket. Nem lázítja a népet.
Jézus nem volt forradalmár, Karkauczki, ez a híres német marxista találta ki ezt az agyvaságot, hogy Jézus volt az első forradalmár. Az ostobaság, Jézus nem volt forradalmár. Hát akkor miért van az, hogy a zsidóság egyre jobban és egyre keményebben szembefordul Jézussal? Mi bajuk van az embereknek Jézussal, Jézus korában? Ez az a kérdés, amit meg kell válaszolni az evangéliumban. Miben más Jézus tanítása, mint az Ószövetség tanítása? És ez az a kérdés, amire válaszolni feltétlenül muszáj, illetve az egész Máté evangéliuma ezért készült. Máté evangéliumának pontosan az a célja, hogy erre a kérdésre egy használható választ adjon. Ha egy szóba össze akarom foglalni, akkor azt kell mondanom, hogy Jézus törvényértelmezése térte el a kortársak törvényértelmezését. De ezt a fogalmat először meg kell magyarázni, hogy törvény. Az Ószövetség idején így, mint gyűjtő fogalmat, hogy a törvény ezt mondja, vagy a törvény és a proféták így jellemezni az Ószövetséget, ezt nem találjuk. A legrégibb kiadásokban a törvényre használt szó a természetes értelmében fordult elő, és ez nem az, amit mi törvénynek mondunk, hanem a Tóra első értelme a szótárban az, hogy tanács. Tehát a Tóra az azt jelentette, hogy egy élethelyzetben vagyok, tanástalan vagyok, elmentem a paphoz, ugye a Hózsás proféta azt mondja, hogy a papnak ajkai őrzik a tudomány, tehát elmegyek a paphoz, és a pap az Tórát ad nekem, tanácsot ad nekem, útbaigazítást ad nekem. Ez volt a törvény értelme. A fogság után viszont a zsidóságon belül egy nagyon érdekes mozgalom indult el, hogy így mondjuk ezt idegen szóval úgy szoktuk mondani, egy perfekcionista irányban, tehát ilyen túlzott törvénytisztelő irányban próbálnak a zsidók gondolkodni, és a Tóra az most már nem tanácsot jelent, hanem egy mindent átfogó, mindent körülölelő életszabályrendet jelent. A Tóra tudósai, a rabbik, egyszerűen a Bibliának az első öt könyvét nevezik most már Tórának, de nem a régi értelemben, ahogyan az Ószövetség használja, hogy tanács, hanem úgy, mint kötelező meghagyás, kötelező törvény. Ezért Mózes öt könyvét Mózes Tórájának mondják. Gyorsan a farizeusok, Jézus kortársai megszámolták például azt, hogy az Ószövetségben 613 Tóra van, parancs van. Ezt micvótnak hívják héberül, tehát 613 micvót van. Ebből a 613 micvótból 248 olyan, amit parancsolak, és 365, tehát minden napra jut egy, ez könnyű megjegyezni, 365, az, ami tilalom. Tehát minden napra jut egy tilalom. Ezek nem nyíltan vannak benne az Ószövetségben, hanem a rabbik okoskodása révén, következtetése révén, ezek a tilalmak, ezek a parancsok rendszerbe foglalódtak, mindegyik indoklást kapott, és ezért kialakult egy nem szabad vallás. Ez sem szabad, az sem szabad, amaz sem szabad. Ez a 613 törvény az erkölcsi, kultikus és rituális kérdésekkel foglalkozik. Hát vannak benne erkölcsi tilalmak, vannak olyanok, amik a Isten tiszteletre vonatkozó tilalmak, hogy ez se szabad, az se szabad, így kell csinálni, úgy kell csinálni, vagy ezt meg lehet csinálni, ezt meg nem lehet megcsinálni, és ugyanúgy a ritusra is, tehát a mindennapi élet rituális oldalára is vonatkozik. És ebből kialakult egy olyan törvényértelmezés, és elnézést kérek, hogy ennyi héber szót mondok, de így lesz szakszerű egy kicsit, amit mondok, amit halálhának hívnak. A halálha az azt jelenti, hogy életmód, változás héberül. Tehát azt tartották a Jézus korabeli farizeusok, hogy van az életünk, ez bekeríti a halálha. Ez a halálha az a 613 szabály, ami meghatározza, hogy mit szabad és mit nem szabad tenni.
Ennek a halálhának az értelmezői voltak Tóra magyarázó farizeusok. Ezek a Tóra magyarázó farizeusok azt csinálták, hogy az életet nézték, és azt mondják, hogy hoppá, ez az 542. ponttal nem egyezik, tehát ez tilos. A halálha tehát az volt, hogy az életmódot beszabályozták, és egy ilyen jellegzetes, paragrafus vallásosság jött létre. Ez volt a Jézus korabeli zsidóságnak a vallásossága. Azt lehet mondani, hogy ezek a halálhikus szabályok, kazuisztikusan, majd el fogom mondani, hogy mit jelent, alkalmazták a törvényt. És ezeknek a szabályoknak, ezeknek a halálhikus szabályoknak a Bibliával egyenlő értékű tekintélyt tulajdonítottak. És azt mondták, hogy aki ezt a halálhikus törvényt nem tartja be, az a Biblia ellen vét. Az első századnak az egyik legnagyobb rabbi a rabbi Akiba volt, ő mondta ezt a következő mondatot, és ez nagyon jellegzetesen megvilágítja a halálhikus törvény értelmezést, mint ahogyan az egész Tóra Mózes törvénye a Sínai hegyről, úgy egy kis tantétel halálha, amit Mózes mondott, a Sínai hegyre egy része. Tehát egyszerűen, ha én megállapítom, hogy ez Mózes könyvéből megmagyarázható, hogy mit tudom, egy szombatnapi járóföld, hogy mondjak egy ilyen, ez 990 méter körülbelül, akkor ez éppen olyan szent, mint mondjuk a 10 parancsolat bármelyik parancsolata. Mert ezt is Mózes mondta a Sínai hegyről. Na most ez így nincsen benne, hogy van szombatnapi járóföld, hanem benne van a Bibliában az, hogy azt tanácsolja Isten a népnek, hogy szombatnapon ne hagyják el a tábor. Na most jöttek a farizeusok, és azt mondják, hogy mekkora volt a tábor? Ó, kérem szépen, megvan, hogy hány család volt. Egy család egy sátorban lakott, egy sátornak körülbelül mekkora hely kellett, ezt ki lehetett számolni, akkor ugye azt is tudjuk, hogy a tábor az négyzet alakú volt, így lehetett jól védeni, akkor a négyzet átlója lesz a szombatnapi járóföld, hogy ne hagyd el a tábort, hogy hány méteren belül lehet szombaton mozogni. Most persze ez később a tanfejlődés során tarthatatlan volt. Ezért mit csináltak? Azt mondják, hogy vannak ebből kivételek. Például a házon belül lehetett mozogni. Na most hogy lehetett elérni, hogy egy kicsit kinyújtsuk ezt a körülbelül egy kilométer műtőt. Fogtam egy darab kenyeret, mondjuk elmentem 10 kilométerre, és betettem a faodvába, és azt mondtam a faodvára, hogy ez lesz az éléskamrám. Szabad szombatnapon éléskamrába menni? Persze, természetesen szabad. Tehát akkor 13 kilométert lehetett gyalogolni szombatnapon. Vagy még egy ilyen halálhikus, újkori halálhikus hagyomány. Például, szombatnapon nem tanácsolja a törvény és az atyák, hogy utazzon valaki. Ez érthető, mert az ókori ember nem az Intercity-re ült fel, hanem hát utazni, az meglehetősen babrás dolog lehetett, hogy tudom én, gyalogolni, meg lógott a nyelve az ember, stb. Ez teljesen érthető. Na de, ha ebből törvény lesz, ebből a tanácsból törvény lesz, ebből a tórából, ilyen másodlagos értelmű tóra lesz, akkor ugye szombat napon utazni tilos. Igen ám, de jött a vasút. Most mit csináljuk? Volt egy kivétel, amit az atyák nagyon jól megláttak. Most a tengeren, vízen utazott valaki, hát akkor nem lehetett kiszállni, amikor pénteken lemegy a nap a hajóból. Ezért mit csináltak? Az emberek azt mondták, hogy kivétel a hajón való utazás. Tehát vizen, szombatnapon lehet utazni, van a Sulhán-áruta. Na most, jött a furmányos agyú 19. század végén ószövetségi vallású ember, és azt mondja, vizen utazni szabad, hát akkor vegyünk egy gumiülőpárnát, töltsük meg
vízzel ülünk rá a vonaton, csak hogy már nem vonaton utazom, már vízen utazom. De ez tényleg, ez valóságos kép. Na most tetszik érezni, én most nem humorizálni akarok, hanem tetszik érezni ennek a fajta törvény értelmezésnek a csapdáját. Na most. Ugye sokat beszélnek, hogy Jézus eltörölte a törvényt. Dehogy törölte el Jézus a törvényt. Hát a tíz parancsolat az épp úgy érvényes az új szövetségben, mint az óban. Aki két percig komolyan gondolkodik, az nem gondolja ezt. De nem nagyon értjük, hogy mi volt a baj Jézus Krisztus és a farizeusok közötti törvényvitában. Nagyon egyszerűen úgy lehetne mondani, hogy Jézus ezt a halálhát, ezt a fajta törvényértelmezést elutasított. Na most, hogy is volt ez az egész? Jézus Krisztus idejében kétféle rabbi volt. Az első volt ez a halálhikus rabbi, vagy úgy hívták, hogy Tóra rabbi, és volt egy másik fajta rabbi, az a Szimha rabbi volt. A Tóra rabbi az az oldás és a kötés hatalmával felruházott személy volt. Ezt az evangélium is használja, majd fogunk jövő héten beszélni róla, mi az, hogy oldás és kötés. Ez a Tóra rabbinak a dolga volt. Tehát elmentem hozzá, és azt mondtam, rabbi, szabad-e szombatnapon ezt meg ezt csinálni? Azt mondta, hogy nem szabad, ezért meg ezért nem, csak szombat törvénye volt, így minden mással. Tehát az oldás és kötés az azt jelentette, hogy valamit enged a törvény, és valamit megköt a törvény. Ez volt az oldás és a kötés hatalma. De Jézus nem ilyen Tóra magyarázó rabbi volt, ez a hegyi beszédnek a nagy-nagy dolga, ezért állapítják meg a hegyi beszéd végén, látom, hogy tetszettek Bibliát hozni, jaj, kész, csókom érte, akkor tessék gyorsan a Máté evangélium a 5. fejezetétől a 7. fejezet végéig így kézbe tartani, mert én most sokat fogok olvasni. A hegyi beszéd végén figyeljük meg, hogy az emberek mit mondanak. A 7. fejezet 28. vers, az utolsó két vers. Amikor Jézus befejezte ezeket a beszédeket, a sokaság álmélkodott tanításán, és most megmagyarázza, hogy miért. Mert úgy tanította őket, mint akinek hatalma van, és nem úgy, mint az írástudó. Az írástudó volt a Tóra rabbi. Tehát Jézus nem úgy tanított, mint a Tóra rabbi, hanem úgy, akinek hatalma van. Na most ez a szerep sem ismeretlen már az zsidóság körében. Ez volt egy másik fajta rabbi féleség, ez a Szimha rabbi volt. A Szimha rabbi az olyan valaki volt, aki a Tórát értelmezte. A Szimha rabbival lehetett vitatkozni, és tele van az első századra visszamenő irodalom ilyen Szimha rabbikkal való vitatkozásba, akik egyénileg értelmezték a Tórát. Tehát nem arról van szó, hogy a sokaság azt mondta, hogy Jézus elvetette a törvényt, nem. Hanem úgy beszélt, mint a Szimha rabbi, akinek hatalma van. Akinek hatalma van értelmezni a törvényt. Igen ám, csak Jézussal még nem is ez volt az igazi baj. Jézus mindenki rabbinak mondta, amikor először elkezdett tanítani. A rab, az azt jelenti héberül, hogy úr. És Jézus pedig egyre jobban azt mondja el a tanítványoknak, ez a tanítványok botránykodásának az alaptétele, hogy ő nem rabbi, nem rab, már úr, hanem ő szolga. És ez nem ment sehogy se a tanítványok fejében, a kortársak fejében sem. Jézus egy olyan Szimha rabbi volt, aki nem tartotta magát rabbinak, hanem helyette egy egészen más tisztséget töltött be, ami megint bibliai gyökerű tisztség, Jézus proféta volt. És Jézus önmagát profétának is mondta. Ha megnézzük ezt az egész sort, akkor éppen a evangélium csúcsán, Máté evangélium a 13. fejezetében, hogyha megnézzük a 13. fejezetnek a végét, az 57. verset, akkor Jézus azt mondja, ugye Jézus Názáretben ugye sokan megbotránkoznak rajta, itt most már a csúcson van az az ellentét, az a nagy-nagy drámai ellentét, ami Jézus és kortársai között feszül,
És azt mondja itt az evangélium vége, hogy és megbotránkoztak benne, Jézus pedig így szólt hozzájuk, sehol sem vetik meg a prófétát, csak saját hazájában és a maga házában. Nagyon érdekes, hogy ez Márk evangéliumánál, Lukács evangéliumánál és János evangéliumánál is nagyon hangsúlyos helyen megvan. Tehát itt Jézus azt mondja el, hogy ő magát nem rabbinak, nem is Tóra magyarázó rabbinak, egy kis old és kör. Ezt a feladatot ugye rábízza majd később az egyházra, elő következőre lesz, következő órán lesz szó. Nem is Szimha rabbinak, tehát törvényértelmező rabbinak, hanem profétának tudja. Igen, ám, de ki a proféta? Proféták, mi úgy gondoljuk el, hogy a proféták nagy szakálla van, világ végén lobázza a lábát, és a jövőről beszél mindenféléket. Ugye ez a proféta. Az ókorban a proféta nem ez volt. A jövővel a jós foglalkozott. Az egy jó foglalkozás volt, a jós foglalkozás volt is, Izraelben jós. Nem nagyon tetszett ez a profétáknak, mert nem nagyon tetszett az Istennek, de voltak jó ószövetségben, nagyon sok ilyen szerepet talál. A proféta az más volt. Maga a görög szó is nagyon érdekes, hogy ne egyből a nábihoz, a héberhez menjünk, hanem a görög szónál álljunk meg. A profiéni az azt jelenti, hogy valaki előtt beszélni. A pro az nem időbeli előttet, hanem térbeli előttet jelent. Tehát olyan valaki, hogy én ide állok önök elé, és valamit beszélek. De mit beszélt a proféta? A proféta a jövőről, a jelenről és a múltról is beszélt, ez igaz. Csak a profétának nem az volt a feladat, hogy mi lesz ezután, hanem a profétának az volt a feladat, hogy mi van most. Tehát a proféta az a mostról beszél mindig, és nem a jövőről. Néha a múltról is beszél, hogy mi volt a múltban, mert az ókori ember nagyon okosan nem a jövőről ábrándozott mindig. Tehát az idővonatban nem úgy ült az ókori ember, hogy szembenézett a menet irányra, és megpróbálta elképzelni a következő állomást. Az ószövetség ember fordítva ült a vonatba. Az ószövetség ember azt mondta, a múlt az biztos, és a múlt az nagyon fontos. Múltat nem lehet végképp eltörölni, ez az internacionális legbutább sor, ezt mindig szoktam mondani. Tudnék, a múlt az bort, hanem a múlt tanulságai alapján a jelenbe kell dönteni, hogy a jövőt megnyerje. Ezért a proféta visszautal a múltra, előre néz nagyon sokszor a jövőre azért, hogy ez lesz a következmény, de a jelenért van, hogy a jelenben elmondja azt, hogy most mit akar az Isten. Nézzük meg, hogy Jézus tanításában ez a most, ez milyen nagy szerepet tölt be. Ez a ma, ez a most. Ma, ha az ő szavát halljátok meg, nekem nyitjétek a szíveteket. Ma, minden hangsúlyos helyen ott van ez a ma, ez a jelen idejűség. Ez a profétának az igazi tevékenysége. Jézus úgy volt proféta, hogy azt mondta el, hogy most, amikor meghallod az ígét, ugye az ige, az nem egyszerűen csak egy frázis, muszáj elmondani. Vasadi professzor úrral, én akkor lettem doktor, amikor ő díszdoktor. Nagyon híres református professzor volt. A Debrecen teológián lettünk doktorok, és a professzor úr ott elmondta ezt a régi-régi szlogenjét, amit a diákjai emlegetnek azóta is, most már nagyon popó társaság, mert sajnos kiöregettünk, hogy az igen nem frázis, hanem néha ráz is. Úgyhogy ez nem frázis, hanem az ige az mindig cselekvés, létezés, történés, kifejező szó még a nyelvtanban is. Úgyhogy amikor az ige megszólal, akkor ott valaminek történni kell. Ez a profétának a tevékenysége. Jézus tehát nem egyszerűen rabbi volt úr, törvénymagyarázó úr, aki megmondta, hogy szabad, nem szabad, hanem Jézus proféta volt. A mának a tudósa. Ma mit kell tenni? Ma mi a feladatom? Ma hogyan kell lépni? És erről van szó a hegyi beszédben.
Még egy dolgot el kell mondani, ami kulcs a hegyi beszédhez, ezt azért kell elmondani, mert a hegyi beszédet rendkívül sokat idézzük, kicsi részletekről prédikálunk, de így összefüggően nem látjuk ezt a beszédet. A hegyi beszédnek a rögtön a szerkezetét majd az Olival kiosztatom, tessék? Már ki is van, ott van a kezük, jaj, én észre sem vettem, amit ugye megcsináltam, köszi szépen. De még mielőtt erre a szerkezetre térnék, hadd mondjak még valamit. Miben volt más Jézus törvényértelmezése, mint a farizeusoké? Miben volt Jézus törvényértelmezése próféta? Ugye mondtam egy szót, amit meg kell magyarázni, hogy a halálhikus törvényértelmezés az a Bibliában található törvények kazuisztikus értelmezése volt. Az ókorban már tudták azt, hogy kétféle törvényforma lehet. Az egyik a kazuisztikus, a másik az apodiktikus törvény. Mind a kettőt elmondom, ne tessenek izgulni. Mind a kettő nagyon egyszerű. A kazuisztikus törvény az abból jön, hogy van egy kázus, egy eset, és arra mondunk egy szentenciát. Mondok én egy ilyen. Ebben a teremben, aki köpködik, vagy aki dohányozik, az ennyit és ennyit fizet. Ez egy törvény. Aki ebben a teremben dohányzik, 10 000 forintot fizet, mondjuk. Na most, van egy kázus, eset, dohányzás, és van rá egy szentencia, 10 000 forint. Én ebben hol vagyok ebben a törvényben? Hát kívül, mert hogyha netán-tán kedvem tartaná és rágyújtanék, és valaki elkapna, akkor azt csinálnák, mint amit a rendőröknek szoktunk magyarázni az országúton, hogyha gyorsan hajtunk. Ugye? Valahol kívül vagyok a törvényen, és azt mondom, hogy hát biztos úr, hát lehet, hogy túlléptem a sebességet, de beakadt a sebességmérő órám, hát nézze meg. Vagy lehet, hogy nem égett a lámpám, de ha jobban megtetszik nézni, akkor ég, és akkor gyorsan bekapcsolom. Szóval, tetszik érteni, én kívül vagyok ezen az esetben. Ez a kazuisztikus törvényértelmezés. Van egy másik törvényértelmezés. Ezt úgy hívják, hogy apodiktikus törvény. És az ószövetségi törvények nagy része ilyen. Erre példaként, és mindjárt bibliai példát hozok, ne ilyen világit is tudnék hozni. Nézzük meg, hogy melyik volt az első törvény az egész Bibliában. Itt van az első törvény, Károli úr, tudom a Bibliát, elnézést kérek, akik nem Károli úr tudják azoktól, de hát gyerekkoromban itt tanultam meg. Az így van, parancsol az Úristen az embernek mondta. Kert minden fáról bátran egyél, de a jó és gonosz tudásának fáról ne egyél, mert amely napon eszel arról, bizony meghalsz. Ez Mózes első könyve, második fejezet, 15. versében van, meg lehet nézni. Na, mi ennek a parancsolatnak a lényege? Ez egy háromágú parancsolat. Nézzük, mi a háromág. Kert minden fáról bátran egyél. Tehát a parancsban először ezt mondom, hogy te, Hoffer Zoltán, megkapod a kertet, mint Ádám. Tehát a kert, ez olyan, mint egy szép kutya bőr, amit a középkorba adtak, vagy egy tulajdon levél, kied a kert. Igen ám, de minden parancsolatban van egy feltétel. Tudni, erkölcs, feltétel nélkül nincs. Ezt azért kell mondani, mert van, én nem szeretem ezt a szót, hogy liberális, mert a liberális már nem úgy értjük, ahogy liberális. Ez ne haragudjanak, de lassan a pártok neve is hazugság, de én is nem akarok belemenni. Tehát, hogy mondjam ezt? Szóval, ha erkölcsi törvényről van szó, akkor korlátlan lehetőség vagy szabadság nincs. A korlátlan szabadság az rabság. Tessék elgondolni. Van egy folyó, van annak gátja. Na, ha így van, Bős Nagyváros, az baj. Na, de a Duna nem gáttalan folyó. Kecskeméten nem folyik, meg még Budán se folyik. Mert a part az gát. A parttalan folyó meg nem folyó, hanem pocsolya. Tetszik ezt érteni? Tehát erkölcsről ott tudok beszélni, ahol van gát.
Most az apodiktikus törvény azt mondja, kert minden fáról bátran egyél, tied az egész. De van egy feltétel. Miért van a feltétel? Nem azért, mert ez csapda, a romantikusok hitték így, hogy csapda, de azért van a feltétel, hogy én erkölcsileg dönteni tudja. Az eszi, nem kap mást, az nem szabadság. Szabadság abban van, ha én szabadon tudok dönteni. A döntés pedig legalább azt feltételezi, hogy igent mondani, vagy esetleg nemet mondani. Ugye? Ezért Isten egy fát visszakért, de a jó és gonosz tudásáraknak fájáról ne egy. Miért? Hogy annak az egynek a tiszteletbe tartásával mondd el azt, hogy hálás vagy az egész kertért, hogy az Isten kezéből fogadod el az egész kertet. Igen ám, de mint minden törvénynek, ennek is kell, hogy következménye legyen. És azt mondja, amely napon eszel arról, bizony meghalsz. Vagyis el kell mondani a következményt. Addig nincs törvény, amíg nem tudom, hogy a cselekedetemnek mi a következménye, nem? Addig manipuláció van. Az igennek és a nemnek a következményét kell elmondani. A apodiktikus törvény ebből a háromból áll. Az az alapja, hogy Isten ad, Isten valamit visszakér, és elmondja a következményt. Jézus így értett a törvény. Tehát, nem a külső cselekedetben van a törvény lényege, hanem a törvény lényege abban a motivumban van, a moveo, latin szó az azt jelenti, hogy mozgatni, ami mozgat engem. Tehát, ha én kényszerzubbonyt veszek fel, és azt mondom, hogy jól, megöllélek egy fél kanál vízbe, de az a szerencsét, hogy keresztény vagyok, akkor azt mondom, hogy ne strapáld magad, drága testvér, nem vagy keresztény, mert ha belülről nem vagy, az akkor kívülről se. Mert az erkölcsöt nem az egy fejre esett rendőrök száma méri. A sűrre esett rendőrök száma mér. Félreértettő, bocsánat. Nem? Nem a rendőr tesz erkölcsössé. Vagy igen? Na, ez a fajta törvény értelmezés a lényege a hegyi beszéd. És itt az ideje, kis időnk marad csak, elővegyük ezt a táblát, és egy kicsikét megnézzük. Ez a tábla egy kicsit, most elmondtam egy csomó információt, és ez a táblázat most segítség arra, hogy a házi feladatot meg tessenek oldani. Házi feladatot már most elmondom, ezt a három fejezetet el kell ennek a táblázatnak a segítségével olvasni. És annak, amit mondtam eddig. Hogy kezdődik ez az egész szakasz? Ha megnézzük a Bibliát, Jézus meglátja a sokaságot, felmegy a hegyre, miután leült, oda mentek hozzá a tanítványai, és ő megszólalt, és így tanított. Van 8 boldog mondás. Ez a 8 boldog mondás rendkívül érdekes. A 8 boldog mondásra is tudnék, hogy csináltam is egy szép táblázatot, csak már nem sikerült le sokszorosítani. Mindig így néz ki minden boldog mondás, hogy boldog aki, és akkor jön a befogadási feltétel, aki szegény, aki sír, aki szerint, aki az igazság után vágyakozik. És akkor jön a mert, vagyis az ígéret, boldog aki ilyen, meg ilyen, meg ilyen, mert, és jön egy ígéret. Övék a mennyek országa, megvigasztaltatnak, örökölik a földet, megelégítetnek, irgalmat nyernek, meglátják az Istent, Isten fiainak nevezik őket, övék a mennyeknek országa. Na most az első 4 ebből a 8 boldog mondástól paradoxon, a második 4 az pedig megfelelés, vagy úgy is lehet, hogy eredmény. Paradoxonok ugye
látszólagos ellentmondások. Mert nézzük meg, boldogok, akik sírnak, ez már paradoxon. Sírni és boldognak lenni, vagy boldogok a szegények, szegénynek lenni, ha nem valami nagy boldogság. Vagy boldogok a szelídek, hát ez egyáltalán nem így van, ez egy paradoxon, hogyha én szelíd vagyok, akkor mindenki rajtam élősködik, ezt így szoktuk venni. Vagy az, hogy boldogok, akik az igazság után vágyakoznak, nem, akiknek igazuk van, azok a boldogok. Na most ezek paradoxonok, és erre a paradoxonra adott négy ígéret vonatkozik ide. Utána az 5., 6., 7., 8., ugye az irgalmasok, tiszta szívűek, békességet teremtő, békességre igyekezők vannak, az eiréné poéin, az békesség teremtőt jelent a poéhoz, csinálni valamit, az eiréné pedig a békesség, ebből jön az Iréneknek a neve. Tehát békesség teremtő. Így lehetne ezt az eiréné poéint jól fordítani. És az igazságért szenvedők, azok irgalmasságot nyernek, meglátják az Istent, Isten fiainak neveztetnek, övéki a mennyeknek ország. Most mi ez a boldogság? Ez a boldogság nem egy érzelmi állapot, hanem ez a boldogság, ez a makarizmusok, vagy a makarioi, ahogy ezért a makariasz érseknek, aki ciprusi első elnök volt a neve, a makarioi, ez azt jelenti olyan embernek a lelki állapota, aki szinkronban van az élet törvényével, Isten törvényével. Ezek a boldogok. Tehát Jézus itt úgy kezdi, hogy akkor leszel boldog, vagyis akkor lesz harmóniában az életed az élet törvényeivel, ha, és felsorolja ezeket. Utána ugyanezt megerősíti Jézus további versekkel, azt mondja hasonlatokban most, hogy ti vagytok a föld sói. Tehát a keresztény embernek, a Krisztus követő embernek ízesíteni kell az életet. Aztán azt mondja, hogy ti vagytok a világ világossága, világítani kell. A só sem önmagáért sós, a világosság sem önmagáért világosság. És azt mondja végül, hogy úgy ragyogjék a ti világosságotok, vagy nehezebben kimondható, úgy fényjék a ti világosságotok az emberek előtt, hogy lássák a ti jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyátok. És amikor kimondja ezt a szót, hogy jó cselekedetek, akkor rögtön a dolgok közepében van Jézus. Abban a pillanatban felkapja a farizeus a fejét, és azt mondja, hopp, cselekedek. Most jön a törvény. És nem csalódnak, és Jézus rögtön a törvényről kezd beszélni. De mit mond? Azt mondja, ne gondoljátok, hogy azért jöttem, hogy érvénytelenné tegyem a törvényt, vagy a proféták tanítását. Nem azért jöttem, hogy érvénytelenné tegyem, hanem, hogy betöltsem azt. Na most ez a betölteni szó mit jelent? Ez a szó azt jelenti, hogy érvényt szerezni igazán neki. Vagyis amit elmondtam, most tessék gyorsan alkalmazni. Jézus azt mondja, hogy én nem mást hirdetek, mint ti. Csak ti állandóan a kerítéssel foglalkoztok, halálfa, 613 törvény, én pedig a kert tartalmával. Mert a kerítés a kerttől kapja az értelmét, és nem a kerítéstől kapja a kert az értelmét. Nem? Kicsi volt a fiam, akkor Békés Csabán voltunk, és feljöttünk nagymama látogatni, és a Békés Csaba, ugye hát elnézést kérek, ez Alföldön van, de mindig úgy szoktam mondani, ez az abszolút selejt volt. Tudják miért? Erre selejt, meg arra selejt. És hát hegyekbe kirándulni, az jó dolog. És hát elvittem őket a budai hegyekbe. És a fiam olyan második elemista volt, rohant fel a hegyre, ugye végig a hegy, már valami energiát ki lehetett élni, és felér, megáll. Én nem láttam, hogy miért, mert ő volt fent, ott fent láttam, hogy megáll, és elkezd kacagni. Felszuszakolok én is utána. Hát láttam a kertből kihasított kertet, valami káderé lehetett, mert valami kastélyból lopott, csodálatos vas kerítéssel rá, egy kovácsolt vas ráccsal volt körülvéve. De a kertben nem volt semmi, és egy ember ezt a gyönyörű terméskő lábakra, amit újonnan emelt terméskő lábakra beállított valamilyen kastélyból lopott kerítést, hófehérre mázolta az ománc festékkel nagy gondosan. Mondom a Péter fiamnak, hogy te mit nevez? Azt mondja, apu, nézd, ez a bácsi bekerítette a semmit.
ez a farizeus. A bácsi, aki bekeríti a sertőt. Ennél jobb példát nem tudok mondani a farizeus. Tehát Jézus azt mondja, hogy én most a tartalomról, a betöltésről fogok beszélni. És nagyon érdekes módon az következik, ha most tetszenek nézni a dolgot, hogy kezd beszélni a törvény és a proféták után, ugye, az élet normája után, amikor megemlíti a törvényt, hogy ő nem azért jött, hogy ezt eltörölje, öt törvény, öt ószövetségi törvényt tesz elő, amivel a farizeusok sokat kínlódtak. Csak a farizeusok ezekről mindig kazuisztikusan beszéltek, tehát van egy kázus, egy eset, és a Tóra rabbi az megmondja, hogy erre az esetre milyen szentencia való, mit kell kérem, mit csinálni. Hát a törvénynek nem Isten lesz már az alanya, az alany ugye mindig a mondatban az, aki cselekszik. Ezt azért mondom, mert már magyarosoknak is kell mondani, tegnap hallottam, hogy lovak szót kellett elemezni, és azt mondja valaki, hogy a vakvek képzővel van képezve, azt mondtam, hogy leesek a székről, hogy 40 éves magyaros volt. Borzalmas. Na, szóval az alany mindig az, aki cselekszik. Látják, kollégák, hogy mit meg kell élni az embernek, hogy fejjel. Na szóval. De ki az alanya a törvény? Én betartom, megtartom, stb., akkor erkölcsös vagyok? Vagy pedig a törvény alapja az a motivum, ami bennem van. És elővesz gyorsan öt példát. Az ölést, paráználkodást, az esküt, a bosszút és a szeretet törvény. Ez öt régi parancsolat, mindegyik megvan az Ószövetségben, meg lehet keresni, ott alul mindig megvan, hogy hol található az Ószövetségben. Ezek az Ószövetségben meglévő dolgok. De mit mond más? Farizeus azon gondolkodik, hogy mi is az tulajdonképpen, hogy ölés. Kicsit meg lehet ölni az embert, vagy véletlenül, vagy gondatlanságból, vagy mit kell csinálni, hogy eltávolítsam az útból a házat. Jézus ezt az egész vitát rövidre zárja, hogy nem az az ölés, hogyha fogok egy bunkósbotot, és a hofferzolit meglesem a sötét sarkon, ahol a közvilágítás már kicsúzlista, és akkor puf, leütök, mert ugye mi azt veszük ölésnek, hogy puf, leütök. Jézus azt mondja, ne. Az ölés ez egy lépéssel előtt van. Ott van a szívedbe, amikor megfogalmazódik egy gyilkos indulat. Tetszik érteni a jézusi más törvényértelmezést? Jézus belülről a kert oldaláról látja, nem a kerítés oldaláról a törvény. Ez jelenti a betöltet. Jézus a kerítés oldaláról nem azt mondja, hogy most a kerítés nem kell, hanem hogyha azt mondja Jézus, hogy ha én szeretem a Zolit, akkor én nem fogom leütni, nem? Akkor felesleges azt taglalni, hogy kicsit leütni szabad, nagyon leütni már nem, megverni szabad, vagy meddig lehet megverni, vagy meddig nem. Nem jó példa, mert ő verte meg engem, de mindegy. Tetszik érteni, miről van. Ugyanez a paráznaság kérdése, nem? Ezt meg szokták kérdezni, meddig lehet elvenni. Hát a fiatalok kérdezik, mindig azt szoktam mondani, az anyakönyvvezető igaz, igen. De most itt nem arról van szó. Mikor vagyok hűtlen a feleségem? Én megmondom nagyon egyszerűen, hogy én modernül megfogalmazva, amit Jézus mond, amikor itt nincs ott. Nem? Ilyen egyszerű. Törvény, nem a kerítést lazítjuk, vagy erősítjük, vagy a kerítés mellé még egy plusz kerítést húzunk, hanem a törvényt a tartalma felől értjük. Így lehetne tovább is sorolni az esküdést is, az esküvésnél az a lényeg, hogy ne esküdözz össze, viszont mondj igazat, ha igazat mondsz, akkor nem kell esküdöznöd, nem? Aztán a bosszúnál. Így úgy, hogy ne kerüljön sor a bosszúra, hanem bosszú helyett szeres, és így tovább. A szeretetnél pedig ne formálisan szeres, hanem cselekedettel és élve. Na most. A hegyi beszéd második része, mivel ez egy kiasztikus szerkezet,
rímel ezekre, és magyarázza ezeket a törvényeket. És ez egy nagyon érdekes biblia tanulmány. Amikor én rájöttem, és tartottam róla egy sorozatot, hogy komolyan mondom, én magam élveztem a legjobban, hogy mennyire megmagyarázza Jézus ebben a második részben, tehát ebben a leszálló ágban, ami ugye a D-vesző, C-vesző, B-vesző, A-vesző, lényegében az etikai oldalát megmagyarázza a törvénynek. Az öt régi parancs helyére egy öt új parancsolatot hoz. A szeretet az nem lehet sohasem kényszer, hanem azt mondja, hogy a szeretet helyett találj igazi kincse. Nem véletlenül mondjam ennek, hogy a szeretetnek az az alapja, hogy én rájövök arra, hogy nem kényszerből kell nekem szeretni. Kényszer szeretet nincs, nem? Le lehet lőni valakit, vagy géppisztolyjal fenyegetni lehet, hogy ki lehet mondani, na nem mondod ki, hogy szeretlek, akkor lelőlek. Hát ezt lehet mondani, csak ez nem igazi szeretet. Szeretet nem bírja el a kényszer. A szeretet az úgy jön, hogy én kincsre találok. De jó, hogy én szerethetem őt. Nem? Aztán, ha most menjünk tovább visszafelé, a bosszú helye, azt mondja, hogy a bosszú az úgy szokott születni, hogy jön az aggodalmaskodás a mi életünkben. Mert mindig az a bosszúban mindig arról van szó, hogy meg kell győzni magamat, hogy olyan méltatlan hozzám az élet. Szokták magukat sajnálni? Én nagyon tudom magamat sajnálni. Ja, de milyen méltatlanság esett most meg. Belém rugott a másik. Nem ez a megoldás. Az aggodalmaskodás helyett például azt kellene gondolni, hoppá, mert biztos én is rászolgáltam, ebből van nekem is, mit tanul, nem? Mert ha az Isten ezt megengedte, akkor ez valahol a javamra válik. Ez az aggodalmaskodás ellenszer. Az aggodalmaskodás az itt hiány. Nem hiszek abban, hogy Isten valami célval enged meg az életem. Az esküvésnek, pedig az esküdözésnek az az igazi oka, hogy elkezdünk ítélkezni, nem? És azt mondja, ne ítélj, hogy ne ítéltess, hogy az Isten meg ne ítélje. Nem az a lényeg, hogy én hogy tudom az erkölcsi normákat rád alkalmazni. Tessék megnézni, a társadalomban mindenki megmondja, hogy hogy legyen erkölcsös a másik. Nem? Ez itt mi van, mint a szemeteléssel. Ez egy nagyon érdekes dolog. Mi kisebbek voltak, egy gyereken jártunk kirándulni, meg fiatalabbak voltunk, mindig keresünk egy szemétmentes tisztást a budai hegyekbe, és egyre nehezebb találni. És mindig elszívtuk a szemetelünket. Egyszer úgy egy nap ilyen táborozás után megnézem, hogy mit hagytunk mi ott, szóval egyre kevesebb tiszta tisztást. És így vagyunk a szemét. Mindenki a szemételés ellenére, egy szemétel senki nem mondja azt, hogy szemetelni jó. Ez nem jelenti azt, hogy nincs szemét kecskemét. Igaz? Szóval is lehet szemetelni. Nem? És így tovább. Megparáznák, hogy nál az a jelentét, hogy becsüld meg a szeretetet. Vagy a ne öljnek, hogy lehet az öléstől. Nem ütöm agyon, nem ütöm agyon az Oli, nem ütöm agyon, majd azért sem haragszolni, így nem lehet. Hanem a ölésnek az ellentét az, hogy én elkezdek segíteni. Nem ellenére élek, hanem érte élek, nem? Nem a kontraegzisztencia életét élem, aminek ugye a jelszava az az ötköl, hogy én oda csapok, hanem a proegzisztenciát élem, a másikért kezdek élni, nem? Aztán, ha megnézzük, a ne jöjjnek pedig a segítség a párja. Így a öt régi és az öt törvény ebben a beszédben nagyszerű párhuzamban van egymással. Igen ám, de erre még azt mondja a Jézus korabeli zsidó, hogy ott van a vallás. Jézus korabeli írástudó és farizeus az egy vallásos ember. Kell és kitér Jézus a hegyi beszédben. Azt mondja, a vallás az ember kötelességeihez tartozik. Van az emberek iránt kötelességem, és van Isten iránt kötelességem. Vegyünk erről egy-egy példát. Az emberek iránti kötelessége alatt a farizeus azt értette, hogy én alamizsinát adok.
koldusokat segítem. Én adok. Lehetőleg úgy, hogy mindenki lássa. Nézzétek, én a Szigeti Jenő most milyen áldozatkész vagyok. Én adok. Vagy hogy van ez a kérdés? Teszi fel Jézus. És egy nagyon érdekes dolgot mond. Az alamizsnánál nem a látszat, tehát a külső látszat a lényeg, hanem a szíve belső tartalma. Ez nem az értéke, pénzbe kifejezhető, vagy GDP-be kifejezhető értéke méri, hanem megint a belső ember szándéka. Hogy én a másik ellen élek, vagy a másik értének. Vagy a másikból élek, vagy pedig a másikért élek. Így is leszem ott. A másik, az Isten iránti kötelesség, az pedig a külső szertartások gyakorlása. Ma biztos a templomba járásról, vagy ilyenről beszélne. Egy nagyon jellegzetes példát mondta egy beszéd, ez a bőrt. A bőrnek van szerepe a vallásos életben, minden vallásban, a kereszténységen kívüli vallásokban is van szerepe a bőrnek. De a bőrnek nem az a szerepe, hogy Isten meghatom, hogy én nem nagy méltóztatok enni. Ez még nem bőjt. Ez már az Ószövetség, ugye Izaiás proféta elmondja, hogy nem az a bőjt, hogy sanyargatod magadat, stb., hanem hogy megnyitod a gazság köteleit, és a felebarátoddal rendesen bánsz, belefelejtkezel az Isten törvényébe, és az Isten szeretetét követed, és nem pedig a magadat építed, ez az igazi bőjt. És Jézus is ezt mondja. Nem az, hogyha sápatod, olyan szent vagyok már, hogy mindig a borotválkozó tükörben nézem a mennybe röppenő libaszárnyamat, hogy mikor fogok elmenni a mennybe. Ettől én nem leszek jobb benne. Amikor bőtölsz, azt ne tudja a másik. Ez a te dolgod és az Isten. És erre épül fel, minden lelkélet alapja az imádság. Ez van a csúcsán ennek a kiasztikus szerkezetnek, és nem véletlen. És hogyha megfordítják a papírt, ott a mi atyánknak, a mintaimának az ellenzése van, ami csodák csodája, ugye már nem lepődnek meg, ez is kiasztikus szerkezet. A mi atyánkot ugye mindjárt tetszenek tudni kívülről. A mi atyánk két kérdésből áll, ezt is tetszenek tudni. Evangélikusok biztos, hogy Kiskátéból tudják a hét kérdést, Luther zseniális Kiskátéjából, amit minden keresztnek meg kellene tanulni most is. Ez most nem a lutheráni elfogultság beszéli belőle, ahogy én oda jártam teológiára, hanem tényleg ez egy nagyszerű összefoglalás a tíz parancsolatnak, csak tudják azt, hogy hét kérésből áll a mi atyánk. Nézzük meg ezt a hét kérést, én be is számoztam. Az első része az arról szól a mi atyánknak, hogy Isten és mi milyen kapcsolatban vagyunk, és ez tulajdonképpen a dicsőítésről szól. A második rész pedig arról szól, hogy mi és az Isten milyen kapcsolatban vagyunk, tetszik érteni, ez pedig a könyörgési rész. Tehát egy dicsőítés egy könyörgő részből áll a mi atyánk. Két rész. Hogy kezdődik a mi atyánk? Megszólítom mi atyánk. Rá fogom mondani a végén az ámen. Hogy úgy legyen. Ahogy az Isten akarja, úgy legyen. Úgy kezdődik, hogy ki vagy a mennyekben. És hogy fejeződik be? Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség. Most és mindörökké. Tetszik érezni, hogy ez párhuzamos? Ahonnan elindultam, odaértem vissza. Ez a jó szerkezet, nem? Nézzük az első kérdést. Ugye az első három kérdés az a dicsőítés kérdése, Isten és mi? Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akarod. A második rész az a könyörgési rész. Bocsáss meg a mi vétkeinket, ne vigy minket kísértésbe, szabadíts meg minket a gonosztól, igaz? És ha megtetszenek nézni, ezt a nyilakat azért rajzoltam oda, ezek egymást értelmezik. Hogy szenteltetik meg Isten neve? Miért nem szent az Isten neve?
addig nem szent az Isten neve, amíg én nem szabadultam meg a gonosztól az én életemben. Igaz? Az Isten neve az az Isten jelleme. És Isten szentnek igaznak teremtett az ember. Miért nem szent és igaz az ember? Mert nem az Isten jelleme van az emberben. És éppen ezért ebből az állapotból Isten szabadít meg. Amikor azt kérem, hogy szabadíts meg minket a gonosztól, akkor imádkozom helyesen azt, hogy szenteltessék meg a te neved. Ha én csak azt mondom, hogy Uram, szenteltessék meg a te neved, és én nem akarok megszabadulni a gonosztól, akkor ez hamis imádság. Kettő egymást föltételez. Következő, jöjjön el a te országod, igaz? Mi az, hogy ország? Ezt már régen ígértem, az elején most megmondom. Máté úgy mondja, hogy Bazilea tu urán. Bazilea tu uránu. Ez a mennyeknek országa szó szerint lefordítva. A többi evangéliumban úgy van, Bazilea tu teu, Isten országa. Máté ugye kerüli az Isten nevét, mert hébereknek írja a evangéliumot, de ez ugyanazt jelent. Itt a Bazilea szót, amit mi országnak fordítunk el, jól megérteni. Ez nem területet jelent. Tehát nem úgy ország, hogy egy ország, ami földrajzi határokkal körül határolt, hanem azt lehetne mondani, hogy Isten országlása, ha már országgal akarom mondani, tehát egy király országolt egy országon, ez az uralkodásnak a formáját, a módját jelenti. Tehát amikor Isten országáról beszél, akkor nem ma egy országról beszél, vagy egy földi országról beszél, vagy valami földrajzilag fogható országról beszél a Biblia, hanem valami másról. Amikor Isten országáról beszél, arról, hogy Isten hogy fog uralkodni, vagy hogy uralkodik ma a mi életünkbe. És így van, hogy jöjjön el a te országod. Hogyan jön el? Úgy, hogy nem visz minket így a kísértésbe, hanem megoltalmaz a kísértéstől ez az ország. És hogyan legyen meg az ő akarata a mi életünkben? Úgyhogy a mi bűneinket megbocsátja. És a közepén ott van a mindennapi kenyér.